Sziasztok! Épp hazafele tartunk, és egy nagyon szép helyen voltunk, a Parco della Cava nevű ilyen kis tavas, kirándulós, napozós helyen, ami olyan, mint a Como Lake amúgy, nem amúgy sokkal kisebb, de nincs annyi turista, meg a Comóitól az nagyon sok idő lett volna, úgyhogy végül ide jöttünk ki így szombat délután. Mutatok majd felvételeket, nagyon jól éreztük magunkat, és elmentünk még egy fagyizóba is, megkóstoltuk az igazi olasz fagyit, bár a barátom szerint nem a megfelelő ízeket kértem. Ő azt mondja, hogy csak a gyerekek kérnek gyümölcsfagyit, és a felnőttek azok az ilyen csokoládé, karamell, pisztácia, mogyoró felé orientálódnak. Szóval az én barack, citrom és joghurt választásom az szerintem nagyon gyerekes volt. I was speaking about the taste of the ice cream that you told me my choice was a bit childish, but I think it's not true. So, what do you think? My ice cream was very good. The pistachio and caramel was much better than yours. But this time you can choose the right one. Don't worry. We have so many choices. Okay. Generation X. Yes, but this piece is very boomer, no? Oh, maybe. But I don't use. Parkolóhelyet keresünk. Azt hallottam egy ismerősömtől, hogy ő mindig úgy talál parkolóhelyet, hogy amikor közeledik a helyhez, elképzeli fejben, hogy egy ember pont akkor megy oda a kocsijához, és felszabadul az a hely, amire neki szüksége van. És elvileg ez a technika mindig beválik, úgyhogy ezt mi is ki fogjuk próbálni.